A diófa. A diófa még csepke volt. Nem termett diót, csak hajtott zöld levelet, ami nem volt felesleges, mert tavasszal újra élett, létrehozva egy képet, teremtve friss levegőt, életet, szépet, ami éltett. Aki ültette, boldog lehetett. Szerette, akit nevelhetett. Testvére is volt neki, kisebb, de nem távoli. Ha fújt a szél, majdnem összeértek mind az ágai. Boldog évek és percek. Én most az egyikről mesélek. Apám mindig ott ült alatta, hol unokáit ringatta. Hálás volt a fa, árnyékot adott a vízért, amit ihatott. Elmúlva az élet már, nincs szükség a szépre. Senki nem ül a fák alatt, a diók a földre hullanak. Ha lehajolok érte, oly nagy fájdalom. Nem a hátamat fájlalom, hanem ami elmúlt. Az eltékozlott időt, a soha vissza nem térőt. Hiába a sok levél, az árnyat adó, a hatalmas fa. Nem ülünk többé alatta. Közeleg a láncfűrész hangja, mert őt is eléri egyszer a halál. Fáj a temetőben, majd keresztként áll.